Sziasztok, én Benni vagyok, és ez egy újabb hülyeségek a Google Play-en. Igen, ahogy látjátok, lehet, hogy nem látjátok. 2 dolgot fogok bemutatni ebbe a videóba. Igen. Egyszer egy tűzijáték szimulátort, nem tudom milyen, nem próbáltam ki. És másodszorra egy robbantás szimulátort, azt se próbáltam ki. De szerintem, tűzijáték szimulátor csak nem olyan rossz, hogyha betölt. Köszönöm, nem kérek Vibert. Fuck off. De gyönyörű, ezt a rohadt. Fú, de mindenség itt nekie. Úristen. Igen, milyenek vannak még? Egy csomó van. Start, ne nézzük. Hát nem a legjobb. Nem a legjobb. Sőt, borzasztó. Megnézzük ezt. Ez konkrétan ugyanaz, mint az előző. Sőt, ez biztos, hogy ugyanaz, mint az előző. És igen, ez ugyanaz, mint az előző. És most mi van? Húzzatok a kezem, mint az állat. Nem kérek semmilyen rákot. És szerintem, megnézzük még ezt. Először. Nem tudom milyen. Ez jó. Jó. Jó, hát. Nem a legjobb, de jó. Ó, hát ez szerintem, ja, nem így akartuk. Jó, hát nem fogom az összeset bemutatni. Még egyet bemutatunk. Utána megyünk a másikra. Jó. Megyünk egy vágás után. Megyünk a másikra. És itt van a bomba szimulátor, amit mondtam. Hát picit lassú miatt a telefonom, vagyis nem a bomba szimulátor miatt, hanem a videófelvevő miatt, és hát, meg a csomó reklám miatt. Úgyhogy szerintem nézzük is meg ezeket a bombákat. Első bomba. Egy. Bam! What the fuck is this?
Jó, itt szerintem csak 2 fogok. Jó. Ez borzalmas. Most egy ilyet megpróbálunk. Egy ilyen epikebbet. Ez így epikebb volt. Ez így epikebb volt. Na hát, köszönöm szépen a figyelmet, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ne felejtsétek el, írjatok kommenteket. Sziasztok!